A 2022-es évvégi energiaválság Tamási városában is megtakarítási intézkedések bevezetését hozta. Ennek értelmében költözött át a művelődési ház a zöld pont és civil házba, ahol zavartalanul folynak azok a foglalkozások, amik eddig is elérhetőek voltak a ház falain belül. Ennek ellenére a 2022-es év egy igen mozgalmas programokkal teli időszak volt. A világjárvány után 2022-be fellélegezhetett mindenki, természetesen azok a szervezetek, intézmények is, amelyek célpontjába, középpontjába a közösségek, illetve azoknak a tevékenysége zajlik. Nagy örömünkre 2022, azt kell, hogy mondjam, olyan év volt, mint régen a megszokott életünkben bármikor, hiszen nagyon sok rendezvény, nagyon sok közösségi esemény, nagyon jó hangulatban, nagy létszámmal zajlott, akár a művelődési központot, a könyvtárat, vagy épp a rendezvényteret nézem, a szabadtéri rendezvény kapcsán. Érezhető volt, hogy mindenki alig várta már, hogy részt vehessen ezeken a közösségi eseményeken, úgyhogy nyugodtan kijelenthető az is, hogy sokkal nagyobb létszámban vettek részt ezeken a programokon, vagy akár csak a közösségi találkozásokon, kisebb közösségek, művészeti csoportok rendezvényein, hiszen a 3 év alatt már mindenki kiéhezett arra, hogy végre együtt töltse a szabad idejét olyanokkal, akikkel ritkábban találkozik, de baráti társaságok, családok, munkahelyi közösségek is rendszeresen megjelentek a rendezvényeinken. Természetesen minden olyan nagy rendezvényünk megtartásra került a tavalyi évbe, amik azt kell, hogy mondjam, évtizedes hagyománnyal bírnak már a településen, de pályázati források révén szerencsére számos olyan programmal ki tudtuk egészíteni ezeket a rendszeresen zajló alkalmakat, amelyeken tényleg összejöhetett a város apraja nagyja, korosztálytól függetlenül, ami pedig nagyon-nagyon pozitív volt, hogy sikerült olyan rendezvényeket megrendeznünk, olyan fellépőkkel, olyan közreműködőkkel, amely messzebbről is, a környékről is, a térségből is vonzott látogatókat, de akár az ország túlsó feléről is, ez nem túlzás ezt elmondani. Úgyhogy a 2022-es év a kulturális turizmust tekintve is sikeres volt Tamásiban. A Tamási Művelődési Központ idén is arra törekszik, hogy minél szélesebb kört szolgáljon ki programjaival. Ahogy minden szektort, úgy természetesen a kulturális területet is nagyon érzékenyen érintik a megnövekedett energiaárak, így természetes, hogy egy önkormányzati fenntartású intézmény zömében abból tud gazdálkodni, amit a fenntartó biztosít számára, és nyilvánvaló, hogy az önkormányzatok sincsenek ilyen szempontból könnyű helyzetben a 2023-as évben. Tehát igyekszünk majd úgy sáfárkodni a szó jó értelmében a szervezéssel, a programokkal, hogy az energiaárak is beleférjenek, és azért azok az emblematikus tamásiak által már jól megszokott rendezvények mindenképpen megrendezésre kerüljenek, ami azt kell, hogy mondjam, hogy a város nagy részét megmozgatják. Így aztán az idei évben is biztos, hogy megrendezzük a Színek, Zenék, Zamatok rendezvényét, a bográcsmester főzőversenyt, a tolnai borok éjszakáját, a szüreti napokat és az adventi rendezvénysorozatot. Tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy ezek azok a programok, amelyeket úgymond nagyvárosi nagy rendezvényeknek tekintünk, de mindenképpen igyekszünk ezeknek a sorát tovább bővíteni. A galériánk most télen zárva tart, de tavasztól újra megnyit. Egy nagyon tartalmas, nagyon szép évvel várjuk a művészetek kedvelőit, ahogy nyilván komoly zenei, könnyű zenei koncertek, színházi előadások, hisz a Dériné programban még arra is van lehetőségünk, különböző gyerekrendezvények fogják várni az itt élőket, illetve a térség lakóit. Az interneten már elérhető Tamási Város 2023-as rendezvénynaptára, amelyben hónapokra lebontva találhatóak meg azok a programok, amik a következő időszakban várják majd az érdeklődőket.
Szinte biztosra mondhatom, hogy ez bővülni fog. Ebben, ahogy említettem, elsősorban azokat a rendezvényeket jelentettük meg, amik biztos, hogy megrendezésre kerülnek, amire természetesen a megfelelő forrás rendelkezésünkre áll, de az év során igyekszünk, hogy plusz forrásokat is bevonjunk a működésbe, természetesen minden pályázati lehetőséget kihasználunk, illetve nyilván, ha lehet, azt kell, hogy mondjam, hogy még nyitottabb szemmel járunk majd, hogy ezeknek a programoknak a sora tovább bővülhessen, és minél több olyan közösségi alkalom legyen, ahol a városban élők, ez a több mint 8000 ember találkozhat, jól érezheti magát, és tényleg átélheti a közösségi élményeket. A tavaszig egyelőre csak azoknak a csoportoknak a munkája tölti meg a Zöldpont és Civilház mindennapjait, akikkel gyakorta találkozhatunk a város rendezvényein is.